Ez nagyon szoros, csak 5 pont különbség. Igen. Fiatalabb fehér csapat, egész jól, jól feljött pontokba magukat itt a második feladatnál. A lövő feladatban, hát egy 4-ből 4, egy 5-ből 4. El kell találni az órát, annál erősebb hát lesz. Ja, de azért az nem egy nagy cél, ez kapu közövébe beledurrantani egyet. Úgy látom, hogy Campbell lesz az első, akkor a kékek kezdenek. 145, az elég erős lövésnek számít. Én azt hittem, hogy... is nagyon jó lövő technikája. Igen, én azt hittem, hogy jobb lesz, hogyha a lenti tájra célod. Na, én ezért jöttem. 154, akkor... Igen, ez kicsit magas lett, az volt az a baj. Nagy erő, egy igazi viking. Jó nagy darab. 154, úgy látszik az óra többet nem tud. Csendes gyilkos, aki nem sokat mond. Ez jó volt. De ez még mindig nem elég a top 3-ba. Kapura lövés se. Kuri, jó lendületen neki. Egy igazi pitbull. 136. Na, ha itt nem törik bot, az csoda lesz. Mondtam, hogy veszélyes. Jó nagy perccel a végére. Igen. De ez most jó lesz. 150, azért jó volt. Igen, jó löket volt. Na nézzük. Ah, van. Lehet a klubvezetés nem örül annyira ennek, hogy kicsit drágára sikerült. De drága mulatság lett. Kapnak újat. Mi a baj vele? Meccsen is törik. Mind a két csapatnál ott vagyok. Belőlem egy van. Gyuróból kettő van, ők elosztották. Szurkolok mind a kettőnek. Hú, az jó volt. Kicsit talán szélre ment. Na nézzük Magos, itt Magos, ez a szóló. Reméljük, nem lövi le a feszót a kapu mellett. Jó kedvel pattintja el. Becsúszol, de ez... Ez jó, ezzel is azért följön a hetedik helyre. Na nézzük, Kornaker. De alá kaparintott elég. Majdnem kilőtte a plexit, igen. Az jó. 90. Ahhoz képest... Nem olyan rossz. Nem olyan rossz, igen. Nézzük a svéd légiósunkat. Talpon marad, vagy pedig... Jó, fél... elő volt benne. Igen. Na minden fél... kötél szakad az ember előnybe lövőre. Na, három számjegyűben. Hát én bosszus vagyok, mert nem akarok még egy ütőt bepászkázni. Sikerült eltörni, de... Hát nem tudom amúgy. Picit, azt hittem a másik irányba megyünk a gyorskoriba, mert én abban arra jobban tudok kanyarodni, erre nem tudok kanyarodni. Hát volt egy pár csalódás a csapatunkban, nem akarok hazudni, de... ja, a lövés, pontos lövés jó lett volna, csak többek csaltak. Én mentem először a bólya mögül, mindenki a bólya elől lőtt utána, úgyhogy ezt újra csináltatnám. Menjünk a Szabókát, gondoltuk, hogy orra fog esni a lövésnél, ez sikerült is. Ugye ez... Ezzel jót rögtünk, igen, de majd a 3-3-ban ez kiélezettebb lesz. Itt azt hiszem egy kis bohóckodás is lesz a cél, nem? A büntetők alatt.